Santiago de Compostela igazából a végcél, de mi addig nem megyünk, csak Lébényig. Jó iszapos. Milyen mély? Annyi? Jó, tehát van, legalább készült olyan rész, ami biztos nem kerül be a filmbe, az ez lesz. De az nem lett volna baj, hogyha az indulás előtti napon nem fogyasztok el ennél jóval több és sok fél év alkohol. De profi felvétel volt, hát kösz! Szívesen! Miért jöttem el? Szeretek túrázni. Meg hosszú távon vadkempingelni. Próbálom így egyre inkább feszegetni a határaimat, meg közelebb kerülni a természethez. De ha kikapcsolom a kamerát, még biztos eszembe jut néhány dolog. Ez egy olyan hosszú és intenzív túra, ráadásul olyan kihívásokkal, hogy szerintem jó lecke arra is, hogy bizonyos dolgokból nem lehet kisporolni a munkát. Amit sokszor elfelejtünk, hogy a megfelelő kérdéseket kell megtalálni. Tehát, hogy az önmagaddal való társalgás, meg párbeszéd kezdődjön egy olyan korrekt módon, hogy a jó kérdést teszed föl magadnak. Ha egyáltalán van jó kérdés. Ez egy jó kérdés. It just puts a little bit of like texture into the Sátraztunk első nap. Levertük az erdő szélén, szántóföldön a sátrat. Használtan kívül vadles mellett. Igen, hallottuk ezeket a neszeket, és egyszerűen kemény volt a talaj. Önmagában az, hogy egy szokatlan környezetben alszol is erre rátesz, de igen, nem tudtam aludni rendesen. De talán 1 órát aludtunk, vagy 2. Ez egy jelzés. A kilátót jelzi, nem? Akkor az a... meg a mi jelünk. Erre kéne mennünk, nem? Az nem a mi jelünk. Mert a mi jelünk, nézd meg, merre van a nyíl. Ja igen, jó, így már igen. Azért első nap így az elején megrogyni. Nem túl biztató. Nem.
Nem lett volna baj, ha nincs nulladik nap, meg a -1, meg a -2. nap. Hogy mondjál? Szerintem a zarándokutat járjuk, és ez itt a külső tó, a Tihanyi külső tó a félszigeten. Jobbra tőle fent ott van a hátság, onnan indultunk. És a belső tót megkerül a túloldalról. Hát láttuk a Balatont, elmentünk a végéig, és ott aludtunk. És onnan jöttünk ma, át a Szőlőtön, a Perzseli napsütésen. Nem vénnek való idő. Sziasztok! Gergő vagyok, itt vagyunk valahol a Bakonyban, igazából lövésem sincs, hogy hol, de kövessetek! Sziasztok! Gergő vagyok, ez pedig a Jackass. Indulj el! Harmadfokú hőségriadóval, Camino Benedictuson, más és harmadnaposan. Egészségetekre. Ja, de ez sima lépcső. Azt hittem mászni kell. Ja nem, ez nekünk most már Azt hittem, úgy pár nap vadkemping után ez semmi. És már gurulnék lefele. Következő képkocka. Jó vagyok. Minden oké. Az igen. Képeken azért nagyon megtűnik, de itt, hogy akkor neked nem volt referencia. Nem volt. Akkor neked gondolom tetszik. Aha. És ez miért őskarszt? Tudom, mert régi. Na, itt hűvös van. Itt kellett volna hűsölni. Ez egy zarándok szék. Nem csak a kényelmi komfortzónából érzem, hogy kizökkentem már most így a második szakasz vége felé, hanem remélem, hogy valamiféle hozzáállásbeli pluszt is kapok. Ha csak rövid időre, akkor rövid időre, de nyilván rajtam múlik, hogy mennyire állandósítom. Na de itt van még egy útcéli kiírás, nézzük is meg. Mit ír? Útra való. Na, felolvasod nekünk, Gergő, hát ha nem látszik jól a kamerán. Persze. Akkor jársz jól, ha mind közelebb lépsz ahhoz, amitől félnél.
túl sok félelemmel élünk együtt. Nevelgetjük őket, locsolgatjuk, szép nagyra nőnek, aztán eljárunk pszichológushoz, gyógyszert veszünk be. Ez az origó, és ehhez kapcsolódik az a kiírás szerintem, hogy a félelmeket valószínűleg nem elásni kell, hanem valamilyen szinten felismerni, detektálni, megfogalmazni, és szembenézni. Persze ez mindig tök egyszerűen hangzik. Ismerjük fel félelmeinket. És próbáljunk meg küzdeni velük. Ismerd meg önmagad. Nyilván a félelmeid is te vagy. És visszatértünk arra, hogy miért is vagyunk ezen az úton. Az zarándoklás egy tökéletes formája annak, hogy szembenézzünk mindenféle félelemmel. Most jutott ez is eszembe, hogy ha Isten végül is a saját képmására teremtett minket, akkor azáltal, hogy magunkhoz közelebb kerülünk, azáltal szerintem hozzá is. És ahogy látom, vége az árnyékos résznek. Ugye ebben a harmadfokú hőségriadóban ezt most itt szépen elzárjuk. Iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, mit csináljátok? Kommenteljetek, lájkoljatok, a csiningetjüt mindenképp nyomjátok. Kövessetek be! És kövessetek be mindenhol. Az erdőben. De leginkább az erdőben. Igen. Ahogy Gergő mondja. Csá! De déjà vu van. Ezt már láttam valahol álmomban. Ugye nem forog már? De. Azt láttad? És ezt fölvette a kamera? Micsoda reflex, leesett hátra, elkaptam, és közben dőlt a táskám, és visszanyúltam, és azt is elkaptam. És most elrontottam az egész felvételt ezzel a... Nem, hát ez egy ilyen szakrális hely. Szerintem köze van hozzá, hogy ilyen csodák történnek itt. Legyen úgy. Neked egy kell, azt mondtad, ugye? És neked olyan kell, amin van rút? Nem. Nem kell olyan? Nekem igen.
rituálé. Az életkorú rituálé. A víz. Következő víznyerőhely. Célállomáson. Mondjuk 8-9 km, igaz? Annyit mondtál, ugye? 7-8, szóval 7-8. nem is olyan kis település, úgyhogy ilyen szép temploma van. Azt hittem csak ilyen egy utcás valami. Annyi. Csak híres. Híres. Ennyit, itt van valami ősvendes. Ez nem olyan hideg ez a víz. Nem, abszolút nem. Hát, hogy jobban kell engedni. Oké. Nagyon? Jó. Tehát az a helyzet, hogy itt kellene átjutnunk, de sajnos van egy kis áram itt a villanypásztorban. Úgyhogy Ádám első Jackass. Ez úgy zsibbad a kezem, de tényleg. Úgy megrázott. Én azt nem akar. Melyik? Az alsó? Vagy melyik? Melyikhez értél hozzá? Tudom, 3-hoz egyszer. tudom, hogy többhöz hozzá. De egyhez sem akarok már hozzányúlni. Menjünk, kerüljünk. Plusz 1 kilométer. És akkor még ott is agyon kéne magunkat csapatni árammal a túloldalon. Hát ez... Sziasztok. Ez volt a Jackass After. Jackass After. Jackass öreg fiú. Aztán egy kicsit túljátszottam.
hiperventilálok, vagy mi? Hiperkorrigálok? Hiperkorrigálsz. Amikor akkor is javítasz, amikor nem kéne. Vagy akkor is valamit korrigálsz, vagy Szerintem az egész társadalom ilyen irányba megy el, ilyen hiperkorrigálós irányba. Rossz következtetéseket vonunk le. Az a helyzet, hogy még durvább villámokkal és esővel teli zivatar várható hajnalban, ráadásul Gergő lába még rosszabb lett,